Várjatok. Sziasztok, én Zala vagyok, és itt egy Skyblockos videóban vagyok. Nem én csináltam, azt sem tudom, mi van itt. Ez így jó. Vágom a fát. Hát 15 perces lesz egy videó. Hát ilyen 10-15-20 részesre tervezem. És utána, hogyha sok feliratkozóm lesz, ugyanezt meg fogom csinálni Gun Survivor-be, hogyha lesz annyi feliratkozó is leírásban, meg ilyenek. De csak akkor, mert akkor nem éri meg, hogyha más nem szeretném, nem akarok őket ezzel untatni. Jajjaj. Csinálok egy ásót, és akkor nem említett a részleget. Itt vagyunk, ugye? Hoppá, nem kellett az volna, mert le fogok esni. A biztonság kedvéért. A homokos szigetre fogok elsőre elmenni. Úgy döntöttem. Hoppáni. Majdnem kész. Így. Jó, megcsinálunk egy kőcsákányt is. No. Ugye, csak kőcákán. Jó, gyorsan kiszedjük. Ezt a Gun Survivor-t nem csinál. Már töltöttem fel ugyanígy egy olyat, aminek az a neve, hogy a börtönszökés, mert azt is be tudtam rakni. Hála Istennek. Na, és akkor itt vagyunk. Gyorsan. Ezt. Hogy jó legyen mindenkinek, és ne csökkenjen semmi. Itt vagyunk. Itt mi? Majdnem megvan a két réteg. Ugye ez egyrészt azért is lesz jól lehet nagyobbítani majd. Itt bemegyünk. Ez kész, akkor már rakom is. A részt, ahol lakni fogok. Találtam egy szemet. Na. Akkor.
messzire már majdnem építhetem is a házamat. Kiszedem a követ, aztán ezt is megcsinálom fel, de legalább a házamnak lesz anyag. Kőházat fogok csinálni, azért földből egy kicsit cikis lenne. Szóval és kezdek éhes lenni, mint a játékban. Nincs sok. Így. Jaj. Szép. Ez nem lesz elég. Na. Így. És akkor építsük a házamat. És nem lesz egy nagyon nagy bukkanás a házam. Itt vagyok. Várjunk. Nem. Na, itt vagyok a házban. Nem akartam titeket mutatni, még megcsinálom a házat, úgyhogy na, ugye akkor ezeket beviszem ide. Rakunk egy ládát, ugye, kettő, és akkor így. Tökéletes. Arra a szigetre akarok elmenni. Na, akkor
Menni oda. Na. Én oda fogok találni. Kicsit hosszú idő lesz, de hát most. Ugye, amit már mondtam, hogyha sok meg lesz a 20 feliratkozó, vagy 25, akkor elkezdem a Gömb Survivor-t is, és hogyha meg lesz a 35, akkor valami másik mappot is elkezd. De 50, ami meg már nem esélyes, akkor meg egy túlélőt is elkezdhetek, de az a több feliratkozó ellentétével is lehet, hogy feliratkozók nélkül is, tehát el fogok egyet kezdeni. Még itt a téli szünetben sok videó lesz, mert máskor nagyon nem lesz időre, mert tanulnom kell sokat. De majdnem ott vagyok. Már mindjárt. 3. És itt zombik vannak. Tudom, visz. Lesz spawner, azt tudom. Ezt nem hiszem el. Lerögött. Ilyen nincs. Hát ezt nem hiszem el. És akkor kezdhetem a nagy semmivel. Az a baj, ezek a tégafőgát is jönnek. Hát gyerekek, ez a Survivor, ez nem izgi. De hogy fogok átjutni, fingom sincs. Hogy minden zombi meg fog ölni. Ez az egyetlen legnehezebb map szerintem. Vagyis a föld. Mint ugye 4 közül, ugye 4 van. Ez az ilyen zombis. Hogy nem hiszem el, hogy nem hal meg. Essél már le, vagy csinálj magaddal valamit. Na faszom. Hát ilyen nincs. Ott vannak fenn az utcaim. Olyan magasban van ez az egész. Nincs ott szó, de ne esélyem, hát ilyen nincs.